No, hát sziasztok, nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Nagyon sokat beszélgettünk arról, hogy milyen egy jó rendszer, és sokan vannak, akik már próbálgattak saját Linux distrót, vagy éppen próbálják, hogyan kell létrehozni saját scriptekkel, debootstrap-el, Linux from scratch-el, Yocto projekttel, nagyon sokféle megoldás létezik, és már 2017 környékén mi beszélgettünk egy általam nagyon egyszerűnek és jónak tartott megoldásról, ez pedig nem más, mint a Refrakta. Na most, hogy miért tartom ezt ennyire jónak? Egyrészt azért, mert Trinity Desktop-pal Devuan Pupit készített valaki, és ehhez igazából ez nem is volt egy hagyományos pupi, hanem lényegében ez egy Refrakta Respin. Ugye a BlissOS különféle verzióit úgy hívjuk, hogy flavorök, Pupinál a különféle remastereket úgy hívjuk, hogy pupletek, tehát hogy minden distrónál megvan valahogy ez a név, itt Respinnek hívják általában, de ha azt mondod, hogy valamilyen származtatott Devuan, úgyis érteni fogja mindenki. A lényeg, ha láttátok az előző videómat, akkor nem lepődtök meg azon nyilván, amit most láttok. Ez a rendszer és ez a refrakta bemutató is most az előző videómból következik, ahol egy Devuan 5 Linuxot telepítettünk lépésről lépésre kezdőknek, részletesen igyekeztem bemutatni, és nyilván ezt a régi vacaköreg gépemre felvarázsoltam okkal, hiszen ez állva saját magától is hajlamos meghalni, viszont én szeretnék egy olyan Linuxot készíteni, ami tökéletesen működik ezen a gépen, és minden olyan dolog benne van, amit én szeretek használni. Arra gondoltam, hogy akkor ha már itt az alkalom, akkor nézzük meg közelebbről ezt a refraktát, amit a cseten egyébként már nagyon régóta beszélgetünk. Én jónak tartom, szerintem tök egyszerű megoldás. Egy kicsit talán vállalkozhatnék egy nagyon picit erősebb kifejezéssel élve, hogy talán kezdőknek is jó ez, vagy bátrabb kezdőknek, haladóknak meg mindenképpen. Mindenkinek megvan az a kis heppája, hogy jaj, miért nincs benne a Bluetooth driver, vagy miért nem rakták bele ezt vagy azt a mixert, vagy miért nincs benne, mit tudom én, milyen Wi-Fi driver. Itt a ragyogó alkalom, készíthetsz magadnak egy saját Linux disztribúciót. Nyilván hogyha nincsenek alapismereteid, akkor meg kell nézni az előző videót, és elolvasni azt, hogy hogyan lehet például készíteni hibrid meghajtót, erről is írtam egy cikket. Mi az a boot káoszról írtam, ugye, hogy mit jelent az, hogy UEFI-s, BIOS-os, meg hogy mik ezek a dolgok, és egyáltalán milyen metódusok vannak, ugye ezeket majd feltüntetem a linkben is. Na hát nézzük meg, akkor onnan folytatjuk a rendszeremet, ahol abba hagytuk az előzőnél, egy ISVM-en van egyébként nem meglepetés telepítve, rootként nem használjuk, nagyon fontos, nekem nyilván azért van feltelepítve, mert egy csomó mindent használok rootként is, tehát nem szúdózok, hanem belépek rögtön a legelején a rendszerbe rootként, nincs login menedzserem, semmim nincs, ezt tényleg meg is mutathattam volna ennyi erővel, tehát van egy egyszerű alaprendszerem telepítve, és ez a login fogad. Én így lépek be a rendszerbe rootként, és nyilván, mivel dolgozgatni akarok, és mondjuk grafikus környezetben van dolgom, akkor a StartXL elindítom. Na erről akarok én például egy saját disztrót, amiben ezek a programok vannak benne. Jaj, de jó lenne, ha ez nem lenne bonyolult. Szerintem a Refrakta egyébként jó kezdés. Aztán jöhetnek természetesen a bonyolultabb lépcsők. Na nézzük. Hát van itt NetSurf webböngésző, ugye feltelepítve. Hátop desktop, ugye láthatjuk, hogy 168 MB RAM, Swap-et nem is használ, meg ilyen 1% a proci használat. 1,7, két magunk van, valószínű két virtuális magról beszélünk, és egy fizikai mag ténylegesen. És láthatjuk, hogy a rendszer terhelése, hát 30 task van, 9 szálon fut, ebből egy fut ténylegesen. Szerintem nagyon jó, nekem ez tökéletesen megfelel. Nyilván az ISVM-nek nincs ilyen kiváló desktop menedzser, ez a Puppy Linuxból áthozott módszer, hogy készítünk egy startup fájlt, Ctrl-H-val meg is nézzük mindjárt. Az ISVM mappában csinálni kell egy scriptet, és ezt futtathatóvá kell tenni, és akkor ebbe beírtam, hogy rox --pinbird my pinbird. Tehát lényegében maga a ROX az simán csak fájlkezelő, viszont ha ezt megcsináljuk, akkor indít egy desktop manager session-t, és akkor lényegében lesz egy ilyen jobb kattintásos menüm, és desktop manageré avanzsálja magát a fájlkezelő, ez a lényeg.
És már van is beállításunk, ikonnézet, bélyekképek, mindenféle ikonizált ablakok. Mivel ez nincs meg minden sarkon, én úgy szeretném, ha ebből lenne nekem egy saját Linux disztribúcióm. Ja, tetszeni. Természetesen nem tudom, kell-e bemutatni valakinek, ez egy konzolos hálózatmenedzser, egy network menedzser, ami Wi-Fi-től elkezdve mindent tud. Szerintem brilliáns egy szoftver egyébként. Midnight Commander, meg hát ugye maga a fájlkezelő, és egy Genie. No, nézzük meg akkor, hogy miről is beszélünk. System, Refracta, Snapshot. Mielőtt ezt elkezdjük, fontos dolog, lépjünk ki a menübe. Mutatom, mi van, hogyha X-el bezárjuk, visszaugrik, és dob egy helpet, jó? És visszajön a program. Ugyanis kilépni az exit-tel kell, ugyanis mivel ez egy snapshot készítő program, ezért nagyon sokszor előfordulhat, hogy ki kell lépjen valamiért, és visszadobja az ablakot. Tehát exit-tel lépjünk ki. Jó, ez nagyon hasznos egyébként, van egy komplet helpünk, elolvashatjuk, hogy mi van benne, mire jó, milyen opció van, és itt le is írja azt, hogy csinálhatunk snapshotot, mi az a copy, do not copy, FI, és hát mégis egy áttekintést ad az egészről, a könyvtárakról, lényegében leírja azt nekünk, ami a configban van. Ugye van egy ilyen nagy ultimate config fájlunk, és akkor nekünk abból kell dolgozni. Ezt is mindjárt megnézzük, ugye két fontos dolgot kell megjegyeznünk, de előtte megmutatom, hogy hogyan telepíthetjük fel. apt search refracta. Na itt 4 programot látunk, ami valójában 2, az installer meg a snapshot. Az installer telepíti a live rendszert, a snapshot, ami ténylegesen a CD-t, az ISO fájlt elkészíti. Na most, a Bash meg a GUI között az a különbség, hogyha mi konzolos rendszert építünk, akkor nyilván a Refracta Snapshot Base-t kell installálnunk, hogyha pedig a Graphical User Interface-t akarjuk használni, a GUI-t, akkor értelemszerűen ezt a Refracta Snapshot GUI-t kell feltegyük, és akkor a grafikus rendszerünkről kényelmesebben tudunk készíteni. Meg lehet csinálni konzolból is. Egyébként nagy különbség nincs is, régebben volt valami baj talán a Base-szel, hogy Console Line Interface-en, ez a CLI applikáció, hogyha valahol ilyet látunk, hogy CLI vagy GUI, ne lepődjünk meg, a CLI a konzolt jelenti. Ugye annyi különbség volt ott, a user nevet nem engedte megváltoztatni, talán is a GUI meg igen, de egyébként nagy különbség nincs. A lényeg, hogy gondoljuk végig, mit akarunk. Grafikus vagy konzolos Linuxot akarunk készíteni, egy Linux distrót, és respint, és akarjuk-e telepíteni? Ha igen, akkor úgy készítsük el a live rendszerünket, hogy legyen benne lehetőleg ez a Refracta installer, és lehetőleg a GUI, hogyha a grafikus csináljuk. Tehát, hogy ne kelljen keresgélni egy vadidegen embernek, már amennyiben a publikumnak szánjuk, majd erről is lesz szó. Nézzük meg akkor a grafikus környezetet. Elindul a kis rendszer, nem fénysebességgel természetesen, öreg gép, nézzük el neki. Jó, az egyik könyvtár, amit megmutatok, az a per USR, per lib, per Refracta Snapshot. Na itt van ez a bizonyos könyvtár, rá is nagyíthatok akár, ja, ennél jobban nem tud. Jó, és igazából ennyi. Boot, help, meg ISO. És láthatjuk, hogy van egy ilyen, hogy exclude list, meg default, meg group config template. Ezek semmit nem jelentenek, valóban csak annyit jelent, ami ide van írva, hogy egy template lesz, és majd ahogy mi konfigurálunk, meg beállítgatunk, akkor annak benne kell lenni. Minden config opcióhoz tartozik egy engedélyezés is, ne felejtsük el engedélyezni, hiába írjuk itt át, hogyha nem engedélyeztük, akkor nem lesz benne az új szóban. Majd ezt is mutatom mindjárt a config fájlban. Ez a config fájl, ez a nagy-nagy ultimate, mindig azzal indul minden, utána lehet lomolni a könyvtárakban. De a legfontosabb az természetesen papírtól. Tehát gondoljuk végig, mit akarunk, mi az elvárásunk egy live distróval, és mindig harmadik dologként gondoljunk rá. Tehát ne úgy, hogy belépsz, telepítgetsz, meg ja, felrakok egy Discordot, meg képnézőt, és aztán derül ki, hogy ez már a live rendszered lenne. Tehát, hogy ne úgy telepíts Discordot, hogy te most szórakozni akarsz, vagy beszélgetni valakivel, az a live rendszeren lesz. Mindig így harmadik rendszerben gondolkozz
rajta, tehát egy csomó mindent nem kell belerakni. Én például azt mondom, hogy a legtöbb Live Linux-ban nem raknék LibreOffice-t, tehát hogy mi a francnak. Ehelyett például nagyon sok distróban láttam nagyon helyesen azt, Pupiban is, megjelenik egy böngésző választó. Na, töltsd le magadnak azt a webböngészőt, amit akarsz. Persze erre lehet mondani azt, hogy pont a böngésző mondjuk nem jó ötlet, mert mi van, ha nincs net. Ezt is végig kell gondolni. Offline használatra akarod, vagy netes használatra. Munkahelyi gépekhez, vagy szórakozásra. Tehát az sem mindegy. Ugye megtömjük játékokkal például. Na nézzük. Jó, group template, ezen olyan sokat nem tudunk nézegetni, startup. Látjuk a Genie-ről, tudjuk is, hogy ez mindent megőriz. Majd ezt is látni fogjuk a configban. Jó, van egy boot helpünk, ugye ezt, amikor indul a rendszer, itt ki lehet választani a menüből rendszer indulásnál, és ezeket mi átírhatjuk. És akkor például valaki magyarul találkozik ezekkel a dolgokkal, és hát itt az ISO könyvtárban van egy ISO Linux, láthatjuk, gyönyörű háttér van hozzárendelve, elfelejtettem, nincs képnéző még fent, menü config hozzá például, ha ezt akarjuk testre szabni. Nagyon sok minden található, itt érdemes megnézegetni, és a live. Itt van egy memtest, hát a legtöbb distróhoz hozzá szokták csapni, tehát hogyha nem sikerül például a telepítés, azért jó, mert egy következő bootnál meg tudod nézni, hogy rossz-e a memória a gépedben, nagyon hasznos tud lenni, hogyha benne van. Ugye én is a cikkben például, amit készítettem erről a hibrid multibootról, hogy BIOS rendszerű régi, meg új, az úgynevezett legacy PC-ken, meg az új UEFI típusú gépeken is be tudsz bootolni azzal. Jó, és akkor most el fogunk ballagni a per ETC könyvtárba, ahol kikeressük azt a nagy fájlt, amiről beszéltem. Itt is van, Refracta Snapshot, ez az ultimate, amiért jöttünk, ez a minden. Na, itt találunk egy nagyon szép leírást, és itt olvashatjátok GUI és CLI verziók, tehát most már nem lesz senkinek ismeretlen, hogy mit jelöl ez a 3-3 betű, és ahogy megyünk le, nyilván egy minimális angol ismeret kell, ha nem megy, akkor érdemes behozni a Google Translator-t, vagy valamilyen más fordítóprogramot, és akkor érdemes olvasgatni és gyakorolni. Nem ez alapján fogod megcsinálni, a gyakorlat fogja meghozni, ez nagyon nagy igazság. Az első refrakta snapshotod nagy valószínűséggel nem lesz majd tökéletes, tehát nem kell meglepődni ezeken, gyakorolni, nézegetni, barkácsolni, ez a titka a Linuxnak, és ez a tudás nyitja, és nem az, hogy mit mond neked valami nagyokos valahol, vagy mit olvasol, ezt mind ki kell tapasztalni, barkácsolni, szerintem ez a lelke ennek az egésznek. Valahol erről szól ez az egész. Na nézzük, mit tudunk állítani a configban. Limit CPU, no, ha ilyen régi géped van, érdemes yes-re tenni, limitálni a proci használatot, limit 50, mennyire. Ha attól félsz, hogy lefagy, kiakad, túl melegszik, meghal, akkor érdemes limitálni. Error log, baromi hasznos lehet, hogyha valami balul sül el. Location of System Copy, hogy készül a refrakta, respin, hogy készül egy remaster, a futórendszered, amit megcsináltál, azt lemásolja egy könyvtárban, és aztán abból csinál egy izót. Nyilván, miután megcsinálta hozzá a fájlokat. És nyilván kihagy egy csomó mindent a rendszeredből. Nem kéne például a jelszavaidat, előzményeidet bent tárolni. Na, snapshot dir, home snapshot. Magáért beszél, ide fog dolgozni. Work dir, home work. Nyilván itt tudod majd a fájlokat mókolni. EFI work. EFI fájlok. Ugye, tehát, hogyha UEFI rendszered van, ahhoz majd itt fogod tudni mókolni ezeket a fájlokat. Hozzon el létre, alapból yes-en van, erőltesse az EFI-t, nem. Na most nyilván itt van egy ilyen, hogy for testing only, hogyha nagyon akarod, akkor lehet próbálkozni ezzel is, mindenki magának dönti el. Fontos opció, save work. Az egyik fontos dolog ezzel kapcsolatban, hogyha akarsz módosítani rajta, akkor egyszer készül egy másolat a rendszeredről, és utána egy úgynevezett no-copy módszerrel ne nyúljon hozzá, megvan adva, hogy ne bántsa, hanem csak hozzon például létre egy izót, mert utána te felül fogod írni a háttérképet, a config fájlokat, és az már nem egyezik meg a rendszerrel, amit megcsináltál. És az a save work azt jelenti, hogy hagyja meg a könyvtárban, és mindig, mikor módosítasz valamit, generálsz egy új CD-t.
Hát nem célszerű, hogyha például update-elsz, vagy frissítgeted a rendszert, és utána megmarad, tehát át kell gondolni ezt is, viszont hogyha már mókoltál vele, akkor tartsa meg, mert lehet, hogy 5., 6. próbálkozásra lesz jó az izó, amit készítesz. AirSync Delete Options, nyilván ezt ki kell tapasztalni, hogy kinek hogy jó, mit szeretne itt látni. Ugye itt írják, hogy ez csak akkor lényeges, ha be van kapcsolva a Yes, és ezek az opciók haladóknak megadják a lehetőséget, hogy hogyan akarod majd ezt airsynkelni, frissíteni live rendszerhez képest. De nem is ez annyira lényeges, nyilván itt haladóknak le is írták, hogy néz ki a komplett parancs. Tehát, hogy mi alapján megy ez az egész, ez inkább nekik szól. Snapshot Excludes, vagy Exclude, elnézést, Excludes, nem, jó, hogy nem 7. eklógát mondtam. Snapshot Excludes azt jelenti, hogy kihagyjuk a dolgokat, nézzük is meg, visszamegyünk az USR libbe. Ez nagyon hasznos lesz, talán az egyik leglényegesebb. Azt mondja, hogy a kihagyási lista, ami az előbb ott szerepelt, nézzük meg. CD-ROM, Media, SWF file, sysproc, persistence config file. Ugye, hogyha van egy USB-nk, amin a rendszerünk perzisztens, bebutolunk az MX Linux Live CD-nkkel, és úgy használjuk, hogy mentésre kerül minden módosítás, akkor az például egy perzisztens USB. Na most, hogyha ezt vagy frugálnak használják, sokan úgy mondják, hogy frugál, na most nyilván nem szeretnék, hogyha a konfigunk kikerülne. Home Snapshot. Hülyeség lenne a Snapshot könyvtárat becsatolni az izóba. Nagyon-nagyon sok minden van itt, viszont ha azt akarjuk, hogy ne hagyja ki, hanem kerüljön bele, mert a munkahelyi rendszeremben a munkakönyvtárakat már előre fel akarom csatolni, mert be van állítva már a gép arra, hogy én csak elindítom USB-ről és működjön, akkor ezeket át kell gondolni előre és bekapcsolni, hogy már úgy álljon fel a rendszer, hogy ezek el vannak készítve, mert különben minden gond nélkül ki fogja hagyni, ez alapján, a lista alapján. Jó, és hát látjuk természetesen, hogy logfájlokat nem mentünk, USR-se, root, hát nem kéne azért, hogy az itt lévő dolgokat ugye átvegye. Home, trash, milyen lenne az új Live CD-n, megjelenne a kuka, Mozilla előzmények, tele jelszóval mindennel. Tehát látjuk, hogy VirtualBox VM-ek, ugye a virtuál gépeket nem rakja bele, nagyon sok minden, SSH kulcsokat kihagyja nagyon okosan. Tehát ezért nagyon-nagyon sok okos dolog van itt beállítva, viszont úgy gondolkozzunk, hogy ha valami ebből kell, akkor azt be kell állítani előre, mert különben ugye átlépi. Jó, haladóknak szól, talán szintén saját kerneled van, meg saját initerdéd, valamilyen mókol dolog, akkor itt megadhatod a nevét, beállíthatod. Hogyha többet hozol létre, tehát amiről beszéltünk, hogy megvan a munkakönyvtárban a fájlod, akkor többször létrehozod, itt a Stamp Date Time-mal kap egy időbélyeget, tehát Sanyi Linux 2024 akármi lesz majd dátummal, és akkor látni fogod, hogy mi a különbség az izók között. Azt tudod, hogy amit tegnap délben csináltál, az jó, akkor ugye meg lesz a tegnapi dátummal mondjuk. Most nem tudom, hogy a stamp az pontosan hogy épül fel, hogy nap, óra, perc, másodperc, vagy mi alapján készíti el. Most lehet, hogy csak napok vannak benne, vagy az órát még óra-percet írja még. Ezt most nem tudom. Snapshot base name, ugye mi lesz az ISO neve, és ez a vol ID, ez a volume ID, ez majd akkor kerül elénk, amikor már kiírtuk ténylegesen az USB-re mondjuk, és akkor vagy bedugjuk egy fájlkezelőben, megjelenik a pendrive, bedugjuk a gépbe, és ugye feldobja, hogy akkor itt van a Sanyi Linux, vagy a Béla Linux, vagy a Skami Linux. Jó, hát most kinek mi tetszik, ez van megadva alapértelmezésben, SH 256 SUM, hát most beírhatsz akármit, nyilván ez is inkább haladóknak szól, hogy te mit tartasz jónak, még ISO hibrid, yes, tehát alapértelmezésben nem is kérdés, hogy milyen imidzset fog létrehozni, illetve kisebb izót akarsz-e csinálni, mivel jár a nagyobb, komolyabb tömörítés, hát több idővel. Mindenki átgondolhatja, van további opció még itt is. Én ezeket nem nagyon szoktam mókolni, igazából régi gép tart, ameddig tart, nem ez a főgépem, majd eldolgozik. Jó, akarsz-e drive-okat csatolgatni, beállítva. Alapból láttuk, a Moon könyvtárban, meg a média könyvtárban lévő felcsatolt dolgaidat átlépi.
és ha neked ott vannak dolgaid, akkor úgy kell gondolkozni, hogy ez majd kelleni fog, legyen benne nyilván. Tehát itt is van, hogyha userként ugye elindítod, akkor engedélyezi, hogy tudod majd csatolni a dolgaidat. Ja, ez alapvetően a csatolásra vonatkozik, hogy te, mint user fel tudod majd csatolni, engedélyezed. De nem is kérdés, hát ez ugye alapértelmezésben engedélyezve van, inkább az a fontos, hogyha nem akarod. Jó, frissítse az mlocate adatbázist. Clear Gini, nem kérdés. Hát látjátok, hogy én Ginit használok, meg MC Editort, nem kérdés, a Gini mindent megjegyez, baromi hasznos munkában, Live CD-nél talán nem kéne, hogy azt nézegessétek, én mit használtam. SSH+, Clear Gini, ugye itt minden szépen le van írva, hogy mivel jár, engedélyezed-e, ha engedélyezed, oda van írva, hogy a rootnak nincs engedélyezve, ettől függetlenül. Primary users, aki olvasta a cikket arról, hogy hogyan kell készíteni ugye hibrid bootlemezt, ott én pont ezt az ezret javaslom, hogy a mindenkori ownerhez kerülnek a jogok. Itt meg lehet adni azt, hogy milyen user névvel legyen, hogyha már előre úgy készíted el. Hát ez is egy hasznos dolog, ugye nem fix, ez sincs beleégetve. Edit boot menü, no, ne felejtsük el, hogy az előbb mutattam, hol van a group template, meg a group config, ez, amiről beszéltem konkrétan, átírhatod, te beleírod itt a mindenféle Union OFS, meg akármilyen opciókat, meg ACPI off, és azt fogod találni, hogy amikor indul a live CD-t, nem történik semmi. Hát ezért, mert ugye itt be kell kapcsolni. Tehát edit boot menü, no, text editor, no, hát most itt fel van sorolva 5 vagy 6, tehát Gini, Gedit, Kate, Cartwright, Leafpad, pont a Leafpadet nem szeretem, egy csomó disztróba be van rakva, tehát nekem MC Edit kell, meg Gini, tehát de itt lehetőséged van beállítani. Other editor option, például, nagyon jó, kinek mi tetszik nyilván, hova lesz ugye az ISO maga létrehozva ténylegesen, itt beállíthatod, hogy akár például ott a home-ba legyen, home per ISO. Mennyivel kényelmesebb, hogy ott a work, meg a snapshot is. Boot menü, ugye, hogyha átírjuk, ha van saját opciónk, saját hátterünk, meg beírjuk ezt az ACP kapcsolót, vagy AUFS-t, valamit, akkor itt érdemes erre figyelni, nem elfelejteni. Group template, azt az előbb néztük, Refracta boothelpet akartok-e, írtatok-e, szerkesztettétek-e, Initron File System check, yes, és itt van a lényeg, akarod enkriptálni munkahelyi laptopot, félted, elhagyod a vonaton, elhagyod egy megbeszélésen, nem akarod, hogy idegen kezekbe kerüljön, és ha valaki nem tudja a jelszót, vagy nem ismeri ezt a metódust, nem tudja, mivel van enkriptálva, vagy ne adj Isten. Tehát azért mindenképpen biztonságosabb ilyen célból. Én nem nagyon használok ilyesmit, illetve nekem nem kell attól tartanom, hogy az asztali gépemet ellopják valahol. Tehát erre nagyon csekély esély van. Nyilván nem vagyunk egyformák, érdemes végig gondolni, mi van, ha elhagyod az USB kulcsot, és nem volt enkriptálva, és olyan adatokkal dolgozol. Jó, itt van, amiről beszéltünk. Munkahelyi gép, fix IP-vel előkészítve, bedugod és megy, akkor itt megőrzi a network interfészt, a hálózat be van állítva, IP meg van adva, és itt a netconfignál beállítod, akkor egyből úgy indul. Csak bedugod a pendrive-ot. És mikor eljössz, vagy nem akarod, hogy működjön a raktárban egy számítógép, kihúzod a pendrive-ot, és már nem is működik a gép. Tehát fixen be tudod konfigurálni, mondjuk fent a DHCP szerveren, meg a szerveren az engedélyeket megcsinálod a file szerveren, be van állítva a storage, DHCP minden előre, lemész, bedugod a pendrive-ot, és már csatlakozik is. Innentől kezdve minden meg van oldva, nem kell semmire várnod. Nyilván ezt is inkább talán haladóknak, vagy hogyha olyan pendrive-ot készítesz, érdemes végig gondolni, hogy mi lesz, mert akkor be is tudod akár állítani a szervereiden ezt. Snapshot help. Magáért beszél. Hát én remélem, hogy nem volt olyan nagyon bonyolult, igazából olyan rettenetesen ördögi dolog nem volt benne, és hogyha elindítjuk most ezt a sokat emlegetett Refracta programot, már mindent tudni fogunk. Refracta snapshot. Ugye látjuk, hogy az első menüpont az, hogy Create Snapshot. UEFI disabled. De látjuk, hogy létrehozza ettől függetlenül. Azt mondja, hogy
újra csomagolja. Ugye a legtöbb Linuxnál látjuk, hogy SFS kiterjesztéssel van a fő rendszer, ez a 1,5-2 gigás, 3 gigás rendszer, BlissOS-nél és Pupinál is. Ezek Squash FS File Systemek, SFS, ennek a rövidítésre. Ebben az esetben no-copy módszerrel, ezt is mondtam, ugye no-copy nem íródik fölül a már meglévő Work könyvtárban lévő másolatunk, ami a rendszerről készült, itt csak újra csomagolás történik. A Create Snapshotnál értelemszerűen felülírjuk, illetve amit beállítottunk nyilván az AirSyncnél, amit már a haladók tudnak. Azt mondja, hogy újra elkészítjük az EFI fájlokat és az ISO-t, ez is no-copy metódus. Nyilván nem íródik felül, csupán UEFI-s, FI-s géphez készítünk ISO-t. Írja is, hogy most ki van kapcsolva, be kell állítani, attól függ, hogy mit készítünk, vagy mire. Azt mondja, hogy újra futtatom a SOR ISO-t. Ez a program hozza létre ugyanis az ISO-t, ez is no-copy opcióval fut, és nem is fog csomagolni, csak ISO-t csinál. Tehát, hogyha lecserélted a hátteret, beállítottad a boot menüt, mindent szépen mókoltál rajta, akkor már nem egyezik a live rendszereddel, és nem akarsz semmit, csak ISO-t csinálni belőle. Akkor ez arra jó. Setup snapshot, ugye itt megint egy config file, és az, hogy mi ne legyen benne, azt be lehet itt állítani, de hát ugye ki lehet keresni, tehát mutattam, hol található, és egy exit. Illetve volt egy help, nyilván az ugyanaz nagyjából, mint ami a Moto, hát érdemes azért végigolvasgatni, de nagyjából az, ami a configban volt. Látjátok, hogy el ne felejtsétek, fel fog mindig ugrabugrálni az ablak, tehát hiába x-eled ki, megmutatom még egyszer visszajön. Tehát exit, ugyanis egy remaster szoftvernél nem lenne erőnyös, ha csak úgy kilépne, és kész. Tehát, hogy így elindítod, dolgozik, aztán megunja magát, és eltűnik. Tehát, hogy erre azért figyeljünk, kellemetlen lehet. De én szerintem olyan nagyon más nincs. Szerintem ezt végigvettük. Olyan nagyon sokat erről nem is lehet beszélni, hiszen mindennek a lelkét az adja, hogy próbálkoztok, gyakoroltok, megnézitek újra és újra. Hát én nagyon szépen köszönöm a figyelmet, remélem, hogy nem volt nagyon ijesztő, és lesz sikerélményetek. Amennyiben valami nem tiszta, vagy nem úgy alakult, ahogy szerettétek volna, várunk mindenkit szeretettel a chatünkön, a közösségi oldalainkon, és hát kíváncsian várom én is a végeredményt. A videót megosztani ér, és én nagyon-nagyon szépen megköszönöm, hogyha feliratkoztok a YouTube csatornámra, és természetesen mindenkitől várjuk mi is a visszajelzéseket. Sziasztok!